Megérkeztünk Budapestre a Radna utcába. Itt fogunk készíteni tesztfelületeket a jövőbeli munkánk elkészítése előtt. Vannak vakolt légátszeresztő felületek és gipszkarton felületek egyaránt. Ezt a kis sarkot néztük ki magunknak. 2-2 méter szakaszt megcsinálunk a gipszkartonból és a vakolt felületből is, hogy el tudja dönteni a megrendelő, hogy milyen minőségben szeretnék készítetni. Felület előkészítésével kezdjük a munkát. Szépen átkaparjuk a vakolt felületet, ezután lesöpörjük, és utána fogjuk lettelni. Légátteresztőkbe egyaránt Baumitnak a klímaglettjét fogjuk bekeverni. Ilyen kis gagyi vödrünk van, mert elfelejtettem vödröt hozni magunkkal. Társztatást követően fölkeverjük az anyagot. Lettet felkevertük, falat ásmörcöltük, lettelésre gyorsan lesöpörjük a falat. Ezen a kis apró söpűvel. Szimpatikus kolléga segít bemutatni a lettelési munkákat. Első réteget függőlegesen fogjuk feloldani, a másodikat majd keresztbe. Vakolt felület esetén a rétegeket mindig egymást követően egymásra merőlegesen szükséges felhúzni, hogy mind a függőleges, mind a keresztirányú hullámok eltűnjenek a felületből. Szeretnénk a tesztfelületeket elkészíteni teljesen, ezért hoztunk magunkra egy nagy teljesítményű ventilátort. Ezt a kis szakaszt megletteltük, leállítottuk a ventilátort, hogy száradjon. A karton nem tudjuk csinálni, mert egyelőre nem érkezett meg hozzá szükséges anyag. Fugákat, csavarhelyeket előtöltjük, hogy szépen beapadjon az első réteg a fugákba, illetve a csavarhelyeken. Ennek száradását követően pedig belehelyezzük a bandásszalagokat. Meg mindenek előtt behúzzuk a nem behúzott csavarfejeket. Azt vágod, hogy essen meg. Világos, meg tudjuk csinálni a dolgot, semmi. Világos, ne vágod. Mindjárt fölhívom őket erre. Köszönöm szépen, szia! Most mi történik, Rihár? Édán! Lehozzuk a csavarokat, amiket a kartosan elhoztak be. Szárad az anyag, addig felkeverjük a bandásológipszot. Egy bónusz tipp, mikor kevés anyagot kevertek fel, akkor a követőszárat nem jobbra, hanem balra tekeritek. Azt a bármilyen sebességgel forgatjátok, nem fogja kiverni a vödörből az anyagot. Így, ez jó hangja volt. Nagyjából megszáradt annyira a fal felett, hogy át fogjuk tudni smörcölni. Ez azt jelenti, hogy a felületet átkaparjuk és patinak vagy lepkének a segítségével a következő lettelés előtt, és ezt követően fogjuk a következő réteg lettelést az ellenkezőre merőleges irányba felhordani. Átsmörcöljük a fal felületet, a kartont és a vakolatot egyaránt, utána a vakolatra felhúzzuk a második réteg lettelést, a kartonra pedig ide a saroknak ide a saroknak az illesztéséhez berakunk egy bandásszalagot. Fontos, hogy csak így neki fogjuk ütköztetni a kartonnak, és nem fogjuk áthajtani. A bandás szalag behelyezéskor egy időleg a csavarok is fognak kapni még egy réteg lettelést, csak egy kicsit szélesebben, mint ahogy az első réteget kaptak. A kolléga már húzza is fel a vakolatra a második réteget, az első rétegre merőleges irányba. Mindjárt behúzzuk a gipszkarton felületet is, addig visszakapcsolom a ventilátort, hogy szárítson. Most, hogy a vakolfalat áthúztuk, a gipszkarton felületet ugyanúgy át fogjuk smörcölni egyik réteget a másik előtt. Átkapartam a felületet, most pedig betesszük a bandásszalagot.
Fontos, hogy lettelés előtt és ágyazás előtt megfelelő mennyiségű glettanyagot rakjunk a bandásszalag alá, mert ezzel tudjuk elérni azt, hogy ne hólyagosodjon föl száradás után. Miután belesimítottuk az anyagba magát a bandásszalagot, a tetejét is át kell vonni egy réteggel, és visszakapcsoljuk a kis ventilátorunkat, hagyjuk száradni, és át fogjuk húzni még egyszer ugyanezeket a felületeket. Bekapcsolom a kis reflektorunkat. Alapvetően egyébként mindig hosszant irányba szoktuk, a Q4-es minőségben glettelünk, meg a Q3-ban akkor is. Az első réteget, amit teli réteg, mindig a hosszanti oldások irányába szoktuk meghúzni. Most azért fogok kivételt tenni, mert most ott egyedül alul van egy keresztirányú bandásszalag, és annak az átmenetét szeretnénk eltüntetni. Még kétszer lesz meglettelve ez a fal, most meg még egyszer, de ebből egyet fogok csak videóra felvenni, mert nem kell tovább. Keresztirányban megletteljük, megszárad, átsmörcöljük a fölöttet, és megletteljük hosszába is. Teli behúzáshoz Baumit Finofinish Expertet és Superiort fogunk használni. Hozok egy nagyobb versenyt. A kiindulási állapot, amit láthattok, az a Q2-es minőségű glettelés. Ami ér készül, az a Q3. Ilyenkor ugye átfedjük a teljes papírfelületet és glettel, ezáltal azonos lesz a bandázsvásnak és a X-karton felületének a struktúrája. A felületnek a csiszolása, mélyalapozása és festése a következő videóban ezt látható. És sarokban, hogy emlékeztek, akkor nem fordítottuk át a bandásszalagot. Kíváncsi vagyok, hogy tudjátok-e ezt, miért csináltuk, és hogy még mi a teendő a sarokkal így, hogy nincs átfordítva a szalag.